Románia elegendő energiatartalékkal rendelkezik ahhoz, hogy fedezze a téli időszakban megnövekedő szükségletet, akkor is, ha kitart a fagy. Antal Lórend szenátor emlékeztetett, jövő év március végéig érvényben van az a sürgősségi kormányrendelet is, amely befagyasztotta az energiaárakat. Románia energetikai szempontból szerencsésebb helyzetben van, mint a térség sok más országa. Ez elsősorban a számottevő földgáztartalékoknak köszönhető. Ugyanakkor a saját maga által kitermelt gázmennyiség is hozzájárul ahhoz, hogy ne legyünk importfüggők. Hangsúlyozta Antal Lórend szenátor arra vonatkozó kérdésünk kapcsán, hogy elegendő energiatartalékkal rendelkezünk-e a hideg időszakban megnövekedett szükséglet fedezéséhez. A Felsőház Energiaügyi Bizottságának elnöke kifejtette, Romániában jelenleg az elfogyasztott földgáz több mint 90%-a saját kitermelésből származik. Ugyanakkor jogszabályban kötelezik a földgázszolgáltatókat arra, hogy szerződéses portfóliójuk legalább 30%-át tározókban helyezzék el. Ezáltal azt az energiaválság idején tapasztalt helyzetet igyekeznek elkerülni, amikor egyik napról a másikra földgáz nélkül maradt az ország. Összességében Románia jól áll, a tározók tele vannak, ugye azért nagy hidegek sem voltak eddig. Volt egy-két nap, hét, amikor havazott, meg nagyobb fagy volt, főleg Moldva térségében Romániának, de összességében azt tudjuk elmondani, hogy ha be is köszön a nagyon nagy fagy, és a téli időszak az még jobban kibontakozik, akkor Románia ilyen szempontból nincsen veszélybe, hiszen elegendő földgáz tartaléka van, illetve a villanyáram termés kapacitás is rendben. A szenátor emlékeztetett, sürgősségi kormányrendelet révén 2025. március 31-ig mind a lakosság, mind a kis és közép, illetve a nagy vállalkozások számára befagyasztották a villamosáram és a földgáz árát, így a szolgáltatóknak a rögzített áron kell kiszámlázniuk az energiahordozókat a fogyasztóknak. Hangsúlyozta, az említett dátum előtt nem is kellene visszatérni a szabad piaci árakhoz. Életben kell tartani ezeket az intézkedéseket, hiszen ezzel támogatják a háztartási fogyasztókat, illetve a vállalkozásokat egyaránt.